Zsúfolásig megtelt a Homokmégyi Sportcsarnok június 2-án, amikor is a helyi sportegyesület az idén immáron 8. alkalommal szervezte meg a CNC Nagy Judo kupát. 20 klubot hívtunk meg erre a versenyre, ilyen meghívásos alapon volt. Budapestről, Óbudáról érkeztek, Kecskemétről 2 klub is érkezett, Szegedről, Mórahalomról, Hartáról, Kiskörösről, Bácsalmásról, Tataházáról, Tompáról, Soltról, Sírtán, nem tudom, még Paks is benne volt. Úgyhogy összesen 13 klub jelent meg ezen a versenyen. Nagyköröst kihagytam, még Nagykörös is jelen volt ezen a versenyen. Több mint 200 judóka jelent meg. A rendezvényen szinte minden korosztály képviseltette magát, a néhány éves gyermektől kezdve a nyugdíjasig. Kisebbeknek, a 10 év alattiaknak egy ilyen baráti találkozót rendeztünk, amit egy kis küzdelmekkel, ilyen baráti küzdelmekkel kezdték meg a versenyt. Jobban van, ez nem verseny volt az övéké, hanem egy baráti küzdelem, ami nagyon jól sikerült, úgy láttuk a kis judókákon. Majd a diák C-től, a 10 éves korosztálytól egészen a felnőtt veteránkorig voltak versenyek, amin nagyon szerettek a felnőttek is már részt venni évek óta, mert mégse egy olyan nagyon nagy vonalmú verseny, de viszont mindig van egy 5-6 emberre tudnak küzdeni, és nekik ez jó érzés volt. A verseny végén a pontszámítás alapján a Mórahalmi Judo ese és a Szegedi Judo iskola ese előtt 20 arany, 19 ezüst, 4 bronz és 3 negyedik hely begyűjtésével immár 8. alkalommal megvédte veretlenségét, és ezzel megnyerte a CNC Nagy Judo kupát a Homokmégy Kodokán Judo Sportegyesület, így ismételten a dobogó legfelső fokára állhattak Ambrus Attila judókái. A 8. alkalommal hagytuk Varaktit a kupa Homokmégyen, úgyhogy szeretnénk még egy jó pár évig ezt megtartani. Természetesen az első cél az első, a 10 éves, ugyebár egy kis jubileumi verseny, és utána természetesen tovább készülünk majd a következő évekre. A kupáról készült beszámolónkat június 14-én a Sípszó után című sportmagazinunkban láthatják majd.